ezelőtt kezdtem el kajakozni, és teljesen véletlenül. Én nem olyan rég tudtam meg, hogy elvileg én pingpongozni akartam, anyukám mesélt épp egy olyan 3 héttel ezelőtt, és pont aznap, mikor be akartak iratni engem anyuék pingpongozni, akkor jött be a jelenlegi edzőm, Jancsár László, egy edző kollégájával, Nánási Judittal az iskolába toborozni gyerekeket, és hát én fogtam magam, és így önszántamból beiratkoztam, úgyhogy aznap, mikor mentem haza, akkor közöltem, hogy délután majd a Tiszapartra hozzanak ki engem anyuék edzésre, és hát itt ragadtam. Maga a csoda az a Szoltna Kornélia, aki többszörös világ és Európa bajnok. Figyelem! Rajt! Nelly most a szakág legrangosabb versenyére, a világbajnokságra készül, amit ebben az évben Norvégiában rendeznek meg. Úgy érzi, mindent megtett azért, hogy végre sikerüljön régi álma, hogy a tucatnyi ezüstérem után végre egy személyes hajóban is ő álljon a dobogó tetején. A téli időszakban kemény erősítő gyakorlatok, futóedzések és egyéb kiegészítő sportok alapozzák meg a nyári evezéseket, amelyek már kora tavasztal, gyakran még a hó olvadása előtt megkezdődnek. Ilyenkor, persze az időjárásnak megfelelően felöltözve, hosszú evezésekkel szoktatják magukat vissza a helyes mozgásra a versenyzők, mert az erőnlét mellett ugyanolyan fontos a jó technikai kivitelezés is. Az igazi nyári edzéseken már épp a nehezen elviselhető meleg az, ami talán a legnagyobb akadály. Próbáljuk gyorsítani, Nelly! Ilyenkor már a megterhelések általában csoportosan zajlanak. Nelly edzője, Jancsár László Nelly versen bánik kesztyűskézzel, de hisz benne, hogy az elvégzett munka meghozza majd gyümölcsét. Mindenki más és más egyéniség. A pici versenyzőnek, tehát a fiatalabb versenyzőnek is más a egyéni problémája, illetőleg a felnőtt vagy ifjúsági korú versenyzőnek is egészen más problémái vannak. Úgy egy felnőtté válás problémái azok megjelennek, illetve a fiatalabb kornál a továbbtanulás, a tanulás-sport összeegyeztetés, ez egy eléggé nehéz és bonyolult dolog. Nelly, álljál már be a közepébe, és ezt a bolyozást próbáljad már, ne ott a szélén, az kapsz 150 méter alatt 3 hajót. Álljál be közéjük, teljesen középre, és rajtoljál el kőkeményen. Nem véletlenül mondtam, hogy ide álljál, hogy próbálják kimenekülni a rajtból is, mert a VB-n ez kardinális kérdés lesz a számodra. Én nem azt tanultam a Farkas Zoltántól, az edzőmtől, illetőleg a tanáraimtól, hogy a stopperóra lenyomásával befejeződik az edzés, hanem a tanulmányi eredményeit, illetőleg a sporton kívüli a család élet és egyéb dolgokat is figyelemmel kell kísérni, és én belemegyek, ha kell, az éjszakába megnézem, hogy mit csinál a versenyző, és ha olyat tapasztalok, akkor igen keményen elmondom a dolgaimat, illetőleg megbeszéljük, hogy mit ne és hogyan. Rajt! Lacibá, ahogyan tanítványai szólítják, edzésről edzésre megköveteli a maximális küzdelmet és a kitartást versenyzőitől. Gyerünk még tovább, gyerünk még! Azaz, tovább, tovább! Jó! Az úgynevezett résztávos edzéseken keverednek a fizikai állóképességet, az erőt és a mozgást fejlesztő elemek is. Gyakran a versenykörülmények szimulálására is sor kerül. A rajtszakasz mindenki számára most kardinális legyen. Kőkemény legyen a rajt, és utána egy 80%-os technikai csinálsz vele. Oké, gyerekek? Nem több, de a rajtszakasz az k***a kemény legyen.
Ne hagyjátok, hogy a Nelly el tudjon rajtolni. Tehát neki most nagyot kell rajtolni. Rajt! Igen, Nelly, igen! Ez az! Gyere, gyere, gyere kifele! Úgy van! Igen, visszaállsz 80-ra! 80-ra visszaáll! Sokan azt mondják, hogy ők akkor se lennének csalódottak, hogyha dobogón lennék. Én se lennék csalódott, mert az is eredmény, meg jó eredmény, de ez az egyedüli, ez a világbajnoki aranyérem, ami hiányzik még egyesbe, mert eddig csak párosba tudtam világbajnokságot nyerni, egyesbe pedig az ezüstérem a legjobb eredményem, amiből tömkelegével van, meg bronzéremből is, úgyhogy mindenféleképpen az aranyérem a cél. Nelly, mint láthattuk, nagyszerűen oldotta meg a feladatokat, bizonyára nehéz dolga lesz ellenfeleinek. Reméljük, álma végre valóra válik. Majd találkozom meg. Te ne gyere egy hónapig.